Kangi vagyok, és ez egy Bírd ki nevetés nélkül kihívás. Nem tudom még mutatni az arcomat, mert még nincsen meg az a dolog, amit ahhoz le kell tölteni, meg még nem tudok semmit csinálni vele. Csak a fránya hátterünk lenne, például ez a fal, ami itt van, de azt nem akarom. Mert tele van poszterekkel, amiket én kiraktam a videósokról, akiket szeretek. Mindegy. Szóval ez egy Bírd ki nevetés nélkül kihívás lesz. És még valamit bejelentek így a videó elején, mert mindjárt megnézem, hogy igen, még így a videó elején megmutatom, hogy gyorsan, hogy szerintem nem fog beférni az egész videó, majd úgyis leállítom akkor, amikor meglátom, hogy mennyi időnk van. Szóval, hogy tudom, hogy ez egyáltalán nem sok. Egyáltalán nem lényeges. És egyáltalán semmi. De 5-en vagyunk gyerekek. Hű. Mindegy, kezdjük. Mehet. Mondom, mehet. Ez mit csinál? Nézzük meg a jobb minőséget. Azt nincs ide. Aranyos. De cuki. Tök aranyos. És aranyos. Jaj. Ne. Jaj, ezek nem... Jaj, nem röhögtem. Jaj, de cuki! Azt mondja a frog helyett, hogy fuck. És ez szerintem mindenki tudja, hogy mit jelent. Annak a gyereknek mi lehet? Versenyén vagy, ecsi. Versenyén vagy. Lelassú, gondolom fáradt. Én is eléggé fáradt vagyok így este. Bejött a kisgyerek a képbe, de aranyos. Ha sír a pasi, akkor jobb, akkor csendben marad a kisgyerek. Ezt nem tudom, mit érez ilyenkor, de szerintem nagyon drukkol. Jaj! Kedvenc számodat meghallod. Jaj, ezt nem szeretem, ezt az egyet láttam, de nem szeretem. Fú, szegény gyerek. Elkezd táncolni, és tök aranyos. Szerintem is. Mondjuk ezt a számot nem is szeretem. Ez meg tök aranyos, hogy így felveszi és így menőzik. Bocsánat, megfordulok. De hát azt mit csinált? Úristen, az a kutya. Jaj. Jaj, hogy élvezi a kis aranyos. De cuki. Közben nézek várjatok egy kis időt. Nézek egy időt. Oké. Még van egy 7 percünk bőven, gyerek. De milyen aranyos, hogy izéljek magát a kamera. Úristen, bemutatott az anyjának. De... choice. Hi. Oh. Can you tell mommy something? Did you color on the door?
És rásapta az ajtót. De aranyos. Azt... Most lebukott. Ezt is láttam, ez nem tudom, mit érez ilyenkor. Hogy mi ez a kezében? Alma? Hogy almát el? Ez sem szeretem. Jaj, ne! Ne. Júj! Ezt is láttam, szerintem szegény gyerek. Hát nem csinált semmit, csak fölborulítottuk. Telibe rá. Azt kérdezte, lesz-e a barátom, és akkor mondta, hogy yes, valamint igen. Ja, ez aranyos. Bocsánat, hogy így nagyon csöndben vagyok a videók néhány részében. No, már lancs. Ki volt rúzsozva a gyerek? Just nem mondtam semmit. Új, szegény gyerek. Úristen, a pocsolyába úszna. Jó, az előtt ez nem volt semmi hozzávaló nálam. What? Úristen, a gyerek ki van sminkelve. Jézusom. De milyen öntelt vigyor volt az, úristen. Úristen. Nem fog ráharapni nyelvére? Mondjuk nem biztos, hogy van foga. Pillanat, egy picit várjatok. 3 perc. Jó. Yes, it's very hard being a baby. We do have rights. Yes, Mum, some spaghetti hoops, please. Úristen, a gyereket, hogy megijesztették. Ez aranyos. Simizzé már! What are those? They're called my sandals. Jaj, ez már volt. Miért csinálják ugyanezt a kettőt? Micsoda? Az mi volt? Valamit kiadtam. Ja, ez aranyos. Kicsit Davidot.
Zsírezik My őt. daddy has a gold tooth. Wow, gold tooth? My dad has a gold tooth. Look, my dad has diabetes. Jaj, de fél. Good icy. What? What is that? What are those? Those are my chocolate. Szegény fél az árnyékától is. Előbb szerintem befog... Az igen, az igen. Szegény gyerek arcával fogunk most elköszönni. Csóriának az apja nem annyira engedte, hogy csak itt tegyen, vagy valami, nem tudom. Bocsánat a köhögésemért, meg a berekedésemért. Úgy érzem, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Miért nyomjatok? Nyomj egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és... Ennyi volt ez a videó. Sziasztok!